Tehát, hogy ezeket a székeket Breyer az örökbefogadott lányáról, Franceskáról nevezte el. Ezért hívják őket Cesca széknek. Az az igazság, hogy azt gondoltam, hogy a projektbe kellene, hogy legyenek bútorokról is fotók, ugyanis Breyer formatervező és bútortervező is volt, az mellett, hogy építészként is híressé vált. De itthon szinte csak úgy találkoztam a bútoraival, hogy kincsként őrzik, és nem lehetett velük játszani, szinte senki nem engedte meg, hogy én fotókat készítsek a székekről. Egészen addig, amíg el nem jutottam Bádekbe, a kolostorba, ahol nem csak, hogy az épületet ő tervezte egy kollégájával, Beat Jordival, hanem a teljes belső berendezés is hozzájuk tartozott. Azaz úgy kell elképzelni, hogy tele van Breyer bútorral, mit tudom én, tele van az étkező, a konyha, a kápolnában az imapadok, a kereszt, az ilyen különböző beszélgető helyiségben az asztalok, a székek, és mivel én ott voltam elszállásolva a kolostor épületében, ezért az ágy, amiben aludtam, a szekrény, az ablakkeretek, ott is az asztal, a székek, a pihenőszék, tehát minden az ő tervezése volt, és ott egyáltalán nem tiltották a nővérek, hogy én játsszam a székekkel, ugyanis ők ott használati tárgyként használják. És emlékszem, hogy egy délután nekifogtam, bementem az egyik ilyen szobába, és ott kezdtem el játszani a székekkel, és megvan maga ez a sorozat, ahogy én ezt a képet felépítettem, mert én ugye a formát szerettem volna megmutatni, hogy mennyire egyszerű ez a forma. Ugye a Bauhausnak az egyik alapvetése a funkcionalitás, hogy nem kell rátenni semmilyen felesleges sallangot, és így ez a szék is hozza ezt. És nagyon kényelmes, tehát hogyha valakinek még nem adatott meg, és van rá lehetősége, akkor én javaslom, hogy mindenképp próbálja ki a bútorait, mert meglepődik majd, hogy mennyire kényelmesek.